azért gondold végig, hogy vajon te csináltál olyat, hogy a te vezetéseddel egy szervezet 4 különböző piacvezetői pozícióba kerüljön. És akkor megkérdezték például az egyik kommentben, hogy vajon mi lehet az a 4 piacvezetői pozíció. Hát az egyik volt a lakásbiztosítás. Lakásbiztosítás. Jó volt, ez csak fél éves volt. Utána abba hagytuk, mert ez így ilyen kampánymunka volt. De akkor is mi vittük be a legtöbb szerződést, lakásbiztosítás szerződést a biztosítónak országosan. Majd utána lett egy olyan, hogy önkéntes nyugdíjpénztár, ne keverd a magánnyugdíjpénztárral. Tehát az önkéntes alapon ment, a magán az meg állami nyugdíj helyettesítő akármi. Szóval mindegy, abban olyan piacvezetői pozíciót értünk el, mint elhangzott, amit azóta se tudtak lekörözni, pedig 2000-ben abba hagytam. Akkor utána piacvezetői pozíciót értünk el önkéntes önsegélyező pénztári pozícióval. Ami azt jelenti, hogy megint tagszervezés természetesen. Tehát ez mind tagszervezés, csak az első az a milyen kis volt. A második, abban már csak tagokat szerveztünk. És olyan mértékű taglétszámot hoztunk létre, amit nem tudott más pénztár megcsinálni. Érted? És piacvezetők lettünk. Majd a coachképzések terén vagyunk piacvezetők. Világos ez? Tehát egy coachképző intézet sincs Magyarországon, amely annyit coachot képezne, mint mi. Ennyi. Pont. Nagyon egyszerű. És ez nem nagy képűség, ezek tények. Oké? És ezt nem szemde nyusziként fogom elmondani. Hanem én ezekre az eredményekre büszke vagyok. Érted? Ha tetszik neked, ha nem, akkor is. És akkor ugye megkérdezhetném, hogy te csináltál hasonló eredményeket? Mert ez mind emberekkel kapcsolatos volt. Más miért nem tudott akkora önkéntes nyugdíjpénztári létszámot toborozni, mint amit mi? Más miért nem tudott akkora önsegélyező pénztári taglétszámot toborozni, mint mi? Más miért nem tudott akkora coachképzésre tanulókat toborozni, mint mi? Érted? Tehát ez nem nagy képűség, ezeket úgy hívják, hogy eredmények. És akkor olvastam például olyat is, hogy valaki írja, hogy a Szedlacsik az már 60 éves lesz november 17-én. Ez volt az egyik komment. És akkor meg ránéztem, hogy mennyi lehet az illető, nagyon nem tudtam megállapítani, tényleg. Hát nem tudtam megállapítani, hogy most idős vagy fiatal, mert olyan elvont kinézete volt. De tényleg olyan elvont kinézete volt. És lényeg az, hogy én tudom, hogy egy olyan világ van, hogy nem csoda az, hogy a fiatalok mostanában az elmúlt évtizedekben nem nagyon néznek föl az idősebbekre. Ezen nem csodálkozom. Mert nagyon sok ember nem bölcsebbé válik a korral, hanem én inkább azt mondanám, hogy ellenkezője. Tehát nyilvánvaló, ez is egy ok.
Meg nyilván az is ok, hogy az idősebbek a fiatalabbakat kérik műszaki tanácsokra. Például a telefonnal, tévé használattal, számítógép használattal, és ettől a fiatalok azt gondolják, hogy az élet minden területén többet tudnak. Mert azt gondolják, hogy gyakorlatilag az élet az a műszaki tudományokban véget is ért. Na most, de azért megnézném, hogy egy 20, vagy egy 30, vagy egy 40 éves hol élhetett meg annyi dolgot, mint mondjuk egy 50, vagy egy 60, vagy egy 70 éves. Nem? Most átlagosan. Persze kivételek lehetnek, hogy valaki sokkal többet megélt, mit tudom én, 40 évesen, mint egy másik ember 60 évesen. Persze ilyen lehet, de átlagosan. Hát nyilván átlagosan az van, minél hosszabb életű az ember, annál többet megéltek az emberek, nem? Na most, ha annál többet megéltek, akkor nem lehet, hogy esetleg azok közt volt néhány, amely tanult is belőle. Legalábbis abból, amit megélt. Nem lehet. Mert én esetenként találkozok ilyen emberekkel. Érted? Akik még tanultak is abból, amit megéltek. Na most ezeket azért mondom el, mert valahogy ilyen azt gondolják emberek, hogy mit tudom, írják a kommentben, hogy nehogy már Szedlacsik mondja meg, hogy ki kerül be az aranykorba. Nem én mondom meg. A fentiek az illető működése alapján ítélik meg, hogy az illető bekerülhet-e az aranykorba, vagy sem. Na most én meg tudod, mit tapasztaltam az emberekkel kapcsolatban? Hogy az emberek működése attól függ, hogy mennyi tudásuk van, és azt a tudást mennyire képesek használni. Pont. Nincs más. Tehát nincs más. Még egy egyszerű dolog is. Az, hogy az ember milyen hangulatú. Még ez is tudás kérdése a mai világban. Még ez is tudás kérdése. Érted?